A 26 éves Tóth Balázs példája azt is bizonyítja, hogy nincs lehetetlen sem a hétköznapok során, sem a sportban. A Csepeli Evezős Klub sportolója a közelmúltban aranyérmes lett a paraevezősök ergométeres világbajnokságán Olaszországban. 1000 méteren 3 perc 13 másodperccel nyert riválisai előtt. Tóth Balázs az őszi Global Gamesre készül, mivel számára ez olyan, mint másoknak az olimpia vagy a paralimpia. Hamarosan hallják majd Karácsonyi Zsolt edzőt is. Tóth Balázstól elsőként azt kérdeztem, hogy vajon mennyire számított a sikerre a világbajnokságon. Hát, csoda. Véletlen csoda. Hát véletlenek nincsenek, valószínűleg, hogy sokat edzettél és készültetek előtte. Nagyon keményen készülöttem a győzelemért. Karácsonyi Zsolt edző. Ez egy ergométer gép, az evezősök használnak a téli edzések folyamán. A kajakkenusoknak is van ilyen bajnokság. A kenusoknak is van, nekik ugye ez a kajak mozdulat, vagy ez a kenu mozdulat van, ami az ergométeret leképzi. Ez egy számítógép mutatja meg, hogy milyen erősen húzzuk ezt az ergométergépet. Bele kell ülni körülbelül úgy, mint egy hajóba, és húzni kell. Nagyon-nagyon egyszerűen megmutatja ez a számítógép, hogy hány métert teszünk meg hány perc alatt, illetve wattot, kalóriát, mindenféle információt a gép elmond. Mit jelent számodra az, hogy világbajnok lettél? Első versenyeden 26 évesen. Úgy voltam, hogy mindegy, hogy hányadik leszek, aztán nagyon meglepődtem erre is, hogy sikerült minden. 8 arany, 2 ezüst, 8 bronz. Ez a mérleged, ez az összmérleged. Hogyan készültetek a világbajnokságra, hogy ott ne legyen semmilyen probléma, mert hát mégiscsak Balázs ugye autista, tehát nem lehet azért túl könnyű az, hogy ott egy színpadon sok ember előtt szerepelni. Nagyon összetett volt a felkészülés. Az egészségesektől eltérően a Balázsra mindent be kellett gyakoroltatni, és be is gyakoroltattunk. Nagyon sokat köszönhetünk azoknak a versenyeknek, ami az év során volt itt a Méhecske Alapítvány, Pető Intézet által rendezett verseny, a Mosonmagyaróvári autista verseny, ahol a Balást Csepel Evezős Klub elvitte, és ott maga az utazás, maga az, hogy egy idegen helyen, egy innen ergóra ráül, és ezt a taktikát, amit gyakoroljuk, azt végigcsinálja. Az se volt az eredmény a lényeg, maga az, hogy ezt begyakoroljuk, ezt a folyamatot. Az, hogy innen elutazni a Csepeli Evezős Klubtól, innen a Dunai Holtáktól. Készülünk valamilyen versenyre, magára az, hogy elutazunk, ott elmegyünk és csinálunk egy versenyt, és utána hazautazunk. Az utolsó állomás az a Győri Országos Bajnokság volt, ahol a Balázs egy kicsit betegen, de már nagyon-nagyon jó eredményt tudott elérni. Ott 2 hétig volt a verseny, ott beteg, de ott már 3:18-as eredményt szinte könnyedén, nagyon-nagyon könnyedén lehúzta, ott már éreztük, hogy nagyon jó lesz a Balázsa a világbajnokságon. Balázs már úgy ment ki, hogy pontosan tudta az 1 év alatt begyakorolt taktikát, a technikát, hogy mi miután következik, hogy tényleg ott körülötte idegenek lesznek, egy nagy színpadon lesz, ahol üvölteni fognak, és nem magyarul, hanem mondjuk hongkongiul, oroszul, olaszul, ugandaiul, teljesen más nyelveken, és neki azt kell csinálnia, amit begyakoroltunk. Ez volt egy nagyon-nagyon-nagyon nehéz feladat. Többek között az, hogy fizikailag, állóképességeileg felkészítsük, pszichésen csak arra koncentráljon, amit gyakoroltunk. Mióta ismered az edződet? 1 év, 4 hónap körül. Nem régebb óta? Régen igen, csak az Zsolti elköltözött, én még szüleimnél. Egy lépcsőházban laktunk ugye Balázsjal, nagyon-nagyon sokáig, aztán családot alapítottam, és a Balázs ott maradt. És már régóta voltam itt edző, amikor odajött hozzám az édesanyja, hogy akkor foglalkozunk a Balázsjal, kicsikét még komolyabban, mint hogy eddig. Eddig nem is tudom, mit csináltál előtte, még itt lent voltál, egy kormányoztál, meg néha evezgettél. Igen. Igazából ilyen kemény edzéseket nem csináltál. Nem, le se izzadtam. Le se izzadt? Semmit. Akkor a Balást elkaptam, fölépítettük ezt a programot neki, ami az volt az első cél, hogy tényleg elfáradjon és egy nagyon jó országos bajnoki címet, nagyon jó eredményt húzzon. Itt az eredmény volt az első, hogy 3-4 másodpercet javuljon például. Ahhoz az kellett, hogy elkezdjünk heti 6-szor, 7-szer, 8-szor edzeni. És én tavaly májusban már voltam kint ezen a világbajnokságon, 2 másik versenyzővel, a 4. és 6. lettünk. Ők úszók voltak, ők nem olyan gyakorlott evezősök, mint a Balázs, és én láttam, hogy ott milyen eredményekkel érnek el eredményeket a versenyzők. És látom, hogy a Balázs ebben tökéletes lenne, hiszen már tavaly is nagyon jó eredményeket húzott, nem ilyen jó, de még tavaly is már ugye ott lehettünk volna szorosan az első 3 nyakán. Akkor, amikor visszajöttem tavaly Gavirattéból, döntöttük úgy, hogy Balázsra megcsináltatjuk ezt az engedélyt, ami kell a versenyzéshez. Hol ugye tesztelik egy 2,5 órás hatalmas felmérés, autistaként az autista intézetben végzik ezt. Azt kellett bizonyítani, hogy a születésétől kezdve fennáll ez a rendellenesség, és élete végig fent fog állni ez a rendellenesség, és ez nem fog megváltozni semmilyen külső környezet hatására. A háttérről mit lehet tudni? Amikor ő kisgyerek volt, akkor te mennyire ismerted őt?
kamasz 10 éves korától ismerem. Balázsról azt kell tudni, neki 4 évesen hunyt el az édesanyja, egy merrákáttét folyamán, és onnantól kezdve a Krisztina nevelő édesanyja 100%-os támogatásával jutott el a Balázs ez a világbajnoki címhez. Úgyhogy óriási köszönet a családnak és mindenkinek, aki ebben támogatta Balást. Mit csinálsz akkor, amikor nem itt evezel például? 3 éve elvégeztem a szakácsot az új budai speciál szakiskolába. 4 éves szakma volt, azt levizsgáztam, aztán november körül kezdtem dolgozni. Szoktál főzni is ezek szerint? Néha, igen, ami fogamra való. Palacsinta, vilánoi, meg ilyesmi. Egyszerűt. Ami nem evezés és nem főzés, tehát mi a hobbid, vagy melyik sportágat szereted még nagyon? Általában a boxot, az a legjobb sport, főleg a világbajnok meg a pénz. Ugye Balázs autista állapotából fakadóan tulajdonképpen mindent meg tud jegyezni, amit egyszer megtanul, és akkor te a box eredményekkel is szoktál tesztet rendezni? Amikor anyukájával beszélgettem, akkor ugye Balást először a zászlókat tudta nagyon, le tudod rajzolni minden zászlót, ami csak létezik. A második az a kelet-európai metróállomásokat tudta kívülről, és a harmadik nagy szenvedélye pedig a box. És mindent tud a boxról, amit élő ember tudhat, és ezt borzasztóan szereti megosztani másokkal is, és szeretem tőlem is kérdezni a evezés monotonitását egy kicsikét megtörve, hogy például mik a legújabb box eredmények, mi lesz a következő világbajnoki mérkőzés. Ki volt George Foreman? Ki volt George Foreman? Hát 1968 mexikói, azt hiszem, olimpiai bajnok volt, nem tudom, hogy pontozás vagy KO-val, de megnyerte. Elég fiatal bajnok voltak. Még amatőrként, na de aztán később miről híres még? Hát mi a híres? Hát kiütötte Joe Fraser, technikai KO, de nem sokáig volt bajnok, mert Ali Zaire-be, hát 8. menetbe brutálisan kiütött, aztán valahogy eltűnt. Még vicceseket is szeretek kérdezni Balástól, hogy például kiharapta le a fülét kinek és hanyadik menetbe? Hát a Mike Tyson beleharapta Holyfield fülében, mert hogy állítólag Tyson, vagyis Holyfield mindig fejelt állítólag. És hanyadik menetbe? Hát harmadik. Harmadik menetben történt. Évszámot tudod esetleg? 97. júni 25. Azt hiszem. Zavarba hoztál, mert most ellenőrizni kell a számítógép segítségével. Igen, szóval Balázssal nem csak az evezésről, hanem mindenről lehet beszélgetni, és az egyik kedvenc témáját én nagyon szeretem megosztani mindenkivel, ami egy kicsit trükknek tűnhet, de ez egy óriási nagy tudás, amit a Balázs megszerzett magának. Trükk az lehet, hogy ugye elárultad nekem korábban, hogy megtanítottad neki az ellenfelekről azt, amit tudni lehet. Így van. Hát ezt az evezésben is használjuk, ezt a képességét a Balázsnak, és Balázsnak az volt a házi feladata, hogy mindent tudnia kell az ellenfeléről. Mindent föl kellett kutatni az interneten, akár a YouTube-on, akár bármilyen olasz vagy hongkongi weboldalon, és a Balázs ezt teljesítette is, ezt a házi feladatot, és úgy érkeztünk meg világbajnokságra, hogy nem csak képanyagunk volt minden ellenfelünkről, hanem pontosan tudtuk, hogy például a hongkongiaknak az idei országos bajnoki idejét is. Szerintem jobban ismertük az ellenfeleket, mint ahogy az ellenfelek ismertek minket. Ez is az evezés taktika része, hogy igazából az edzőnek sose a saját versenyzőjét kell jól ismernie, hanem sokkal inkább az ellenfeleket kell figyelni, hogy ők mit csinálnak, és ők mit reagálnak bizonyos szituációkra. Balázs ugye most az utolsó pillanatban nyert a legjobbkor, ez nem a véletlen műveletet szinte. Így van, ezt egy éven át gyakoroltuk a Balázssal, pontosan ezt a taktikát, hogy táv első kétharmadát egy nyugodtabb tempóban, idézőjelben nyugodtabb tempóban végigutazza, és a utolsó 400 méteren egy olyan finist gyakoroltattam be a Balázssal, ami elsöprő erejű volt a végén. Nem tudtak vele mit kezdeni, egyszerűen nem tudtak már olyan erőset húzni, hiszen csak jött, és elment mellettük a Balázs. Ez az a gyakorlás volt, ami kell majd a Global Games-re is. Ott egy kicsit taktikát fogunk változtatni. Ekvádorban, a Global Games-ben. Ott egy kicsit taktikát fogunk változtatni, hiszen most mindenki ismeri a mi taktikánkat. Tehát készülnöm kell egy újdonsággal, meg kell őket ismét lepnem, hogy nehogy a Balázsra ráragadjanak az elején, és a Balázs taktikáját követve esetleg egy még nagyobb finisserre tudják finisselni a Balázs. Újfajta technikát gyakorolunk be ez alatt a 3-4 hónap alatt. Majd szeptemberben kell újra a csúcsra jutni. Szeptember végén kell egy új taktikával, még erősebben, még jobb állóképességgel és előre a győzelemért. Szeptember végén indulunk Ekvádorba. Az utazás nagyon hosszú lesz. Készülünk rá, hogy már az itteni edzéseket úgy építjük fel, hogy az ottani óra állás szerint készülünk. Beállítjuk az itteni óráinkat az ekvádori időre, és úgy készülünk a versenyre, hogy ne legyen átállásból se semmiféle zökkenő. Tervezünk a Balázsnak közt
tervezte még egy pár versenyt, ilyen felmérő jellegűt, hogy megmérettesse magát, illetve ebben a szép versenyzési ívből ne senki, hanem folyamatosan legyen egy ritmus ennek a versenyzési szakasznak is. Nem tudom, hogy a Balázs tud-e még egy világcsúcsot húzni idén 1000 méteren. Arra készülünk, hogy igen. Arra készítem fel, hogy ezt az időt még megjavítsa, mert ennél jobb teljesítményre lesz szükség, hogy megnyerjük a Global Games-t. Ez hajt téged is? Világcsúcs lebeg a szemed előtt? Igen. Hát ott az amerikai ellenfél elindul, akkor ő lesz a legnagyobb ellenfelünk. Úgy néz ki, remélem egymás mellett fognak tudni húzni. Fontos, hogy lássa a másikat, ne csak a monitoron? Maga tudat, hogy mellettem van, és hogy Balázs teszi le hamarabb a nyelet. Balázs áll meg elsőnek, akkor azt jelenti, hogy ő nyert. Fontos, hogy lássa, hogy mellette húz. Magyarán hamarabb teljesíti az 1000 métert. 1000 métert, akkor Balást leteszi, és akkor ő nyert. Karácsonyra sikerült meglepni a Balást, Rockenberg Gabriella, Soroksári Evezős Klub vezetője által. Steve Redgrave küldött neki egy fényképet. Olimpiai bajnok. 5-ször. 5-szörös olimpiai bajnok? Igen. Balázs pontosan tudja, hogy kiről van szó. 5-szörös olimpiai bajnok küldött neki egy képet, aláírva, hogy sok sikert Balázs, és karácsonyra ez volt neki az ajándék, plusz motivációként tettük be a Balázs felkészülésébe. Sikerült ezt megszerezni neki, és ez kint is van. Igen, pontosan. Hát a lakásban, fent a szekrény tetején, pontosan. Kinek köszönhető még ez a remek eredmény? Külön szeretném megköszönni nem csak a Csepel Evezős Klubnak, a Balázs szüleinek, hanem a Magyar Evező Szövetségnek is azt az eszköztámogatást, amit kaptunk. Balázs kapott egy vadonatúj ergométert, illetve egy spinninggépet, ami segíti a felkészülésünket. Ez nagyon nagy mértékben hozzásegített a világbajnoki aranyhoz és a világcsúcshoz, és a Global Games felkészülése során pedig elengedhetetlen, hogy még jobb eredményt érjünk el. Köszönjük a szövetségnek!